Sziasztok! Újra Attilával, Sziasztok! és folytatjuk a RouterOS 7-es sorozatunk Boncolgatása? boncolgatását. Mégpedig egy nagyon népszerű témával, aktuális témával, az IPv6 képességekkel. Nagyon jó, hogy van IPv6 képesség a RouterOS 7-ben, amivel nagyon vártunk. Személy szerint én nagyon hosszasan próbáltam egyezkedni a Mikrotikkel, hogy milyen jó lenne, hogyha a RouterOS 6-ban is automatikusan legalább ott lenne az IPv6 csomag, nem kellene külön föltenni, meg bekapcsolni, mert hát ez egy nagyon komoly nehézség volt a világnak a civilizáltabb részében, ahol már az IPv6 úgy elfogadott volt mindenütt, hogy ha az ember kivesz egy routert a dobozából, akkor utána még olyan dolgokat kell csinálnia egy hétköznapi felhasználónak, amihez ő nem is ért igazából. Hát honnan tudja azt, hogy hogyan kell installálni bármiféle ilyen külső csomagokat? Ráadásul ez nem csak az IPv6 vonatkozásában igaz, ugye rengeteg olyan szolgáltatás volt aprólékosan szétszedve csomagokra a RouterOS 6-ban, amiket ha kikapcsolgattunk, akkor a Winbox menüjéből eltűntek dolgok, bénán kezdtek viselkedni bizonyos konfigurációs direktívák, tehát azért azt valljuk be, hogy a szolgáltatások egyre szervesebben épülnek egymásra. Tehát most IPv6-ot csak így kikapcsolni, gondoljunk bele, hogy mondjuk a tűzfalból, tűzfal képességekből eltűnnek bizonyos részek, vagy mondjuk a policy routingból eltűnnek bizonyos részek, ez kezelhetetlenné vált véleményem szerint idővel a 6-os RouterOS-ban. Abszolút. Hát én nagyon emlékszem arra, amikor ugye megjelent az IPv6 képesség, ugye föl kellett hozzárakni egy külön csomagot, utána bekapcsolt az ember, akkor lehetett használni, és ugye első ránézésre ilyen túl sok változás nem jelent. Tehát ott volt az a menü, ami általában üres volt eddig, az IPv6 menü, abban most megjelentek bizonyos dolgok, de Isten igazából minden úgy ilyen üres volt. A legelején még alapértelmezett tűzfal szabályok se voltak. Még talán ez el is fogadható, hiszen az IPv6 ugye egy teljesen különálló stack, külön címzési módot használunk, egy teljesen más routing tábláról beszélünk, egy másik stackről. Nincsen kifejezetten átfedés a V4-jel. Én inkább abban láttam az igazi problémát, hogy a szolgáltatások, illetve az olyan globális rendszerképességek, amelyek mindkét protokollt kellett, hogy használják, ott azok Bizony. kárt szenvedtek így. Az IPv4-re jól kifaragott különféle megoldások, a load balancingra, a policy routingra, adott esetben ugye a NAT-nak a komplett hiánya IPv6-on is egy ilyen rettenetes dologként érhetett embereket, azok úgy nem voltak IPv6-on. És a RouterOS 6 az nem nagyon akart ebbe az irányba komolyabban fejlődni. És akkor hál' Istennek jött a RouterOS 7, és hál' Istennek a RouterOS 7-ben az IPv6 alapból ott van, nem lehet eltávolítani, igaz, kikapcsolni ki lehet. Ha valaki esetleg írtózik tőle, tehát azért még mindig látunk a különböző fórumokon és Stack Overflow olyan ötleteket, hogy nem működik valami szolgáltatás, hát haver, kapcsolt ki az IPv6-ot és hirtelen minden jó lesz. Igen, tehát azért ez kicsit vicces. Tehát 94 környékén már voltak olyan hangok, azt mondták, hogy nekünk itt a végünk lesz, ha nem lesz IPv6 támogatás, de hát nyilvánvalóan még néhány éven keresztül nem lett végünk, de azért az igény az megjelent. És még mindig nagyon sok hely van, különösen vállalati hálózatok, ahol ha lenne ilyen, nem tudom, szolgálati fakereszt, akkor elővennék egy IPv6-ot, nem, szó sem lehet róla, az bonyolult, meg ilyesmi, meg hát hogy néz ki, betűk vannak benne, az egyszerűen kezelhetetlen. Meg az összes folyamat úgy van. Hát a formok, amiben beírják az IP címeket, amikor egy tűzfal szabályt engedélyeztetni kell a biztonsági társasággal, hát oda nem lehet olyat beírni, hát oda 4 szám kell, nem pedig az össze-vissza betűszöveg. Tehát megegyezhetetlen. Tehát eleve ugye úgy kezdődött az egész, amikor először megláttunk egy IPv6-os címet, hogy hát ez így hogy néz ki. Össze-vissza van. Még csak sincs, hogy egyenletesen nem elosztva. Volt egy rumor annak idején, hogy a PIN kód az miért 4 számjegyű, hogy a technológia megalkotója, vagy aki egyáltalán ezt a fogalmat bedobta a technológiai világba, azt mondta, hogy 4 számjegy azért, mert a fő felesége is maximum 4 számot tud megjegyezni egyszerre, akkor most good luck az IPv6-tal. Nyilván a DNS-nek a használata az egy ilyen szerves velejárója lett az IPv6 protokollnak, tehát mind forward, mind reverse irányba illik a zónákat megcsinálni és karbantartani. Szerencsére ezt a RouterOS beépített DNS-re amúgy egész ügyesen kezeli. Abszolút. És hát ha belegondolunk, tehát nézzünk egy ilyen hasonló példát. Ott vannak például a MAC adresszek. Azok is ilyen betűkből, meg számokból állnak. Igaz, hogy nem 128 bites, csak 48 bites. Na de senki nem, tehát biztos vannak olyanok, akik megjegyzik őket, de nagyon-nagyon sok olyan ember van, aki nem foglalkozik. Nem azt mondja, hogy van az IP cím, és az IP cím majd az operációs rendszernek a hálózat, ezt le tudja fordítani arra a MAC adresszre, és örülünk neki. De hasonlóféleképpen illik hozzáállni az IPv6-hoz is, hogy van ennek egy
egy ilyen fully qualified domain nevem, azt beírom, és utána majd az OS eldönti, hogy abból mi lesz, IPv4 cím lesz, vagy IPv6 cím lesz, nekem amiatt nem kell aggódni. És ilyenkor mindig azt szoktam mondani a legtöbb embernek, amikor ők jönnek azzal, hogy már pedig az IPv6 az rossz, és az meg természetellenes, meg azt valószínűleg nem is, mit tudom én, nem Isten teremtette, vagy valami hasonló, hogy hát ha otthon véletlenül használsz mondjuk valamiféle Airport Express-t, és azon keresztül mondjuk zenét streamelsz, hát az bizony évek óta már IPv6 linklockállal működik. Meg a hálózatunkban ott van az eszközök egymást, a különböző számítógépek már nagyon-nagyon régóta IPv6 linklocál címmel is elérik. Tehát az IPv6 effektíve ott volt mindig körülöttünk, csak elfelejtettük észrevenni. És ilyen igazából, hogy is mondjam, ilyen vallási üldöztetés áldozatává vált, hiszen tényleg rengeteg olyan cikkben láttuk, hogy nem működik, ez meg az a szolgáltatás, biztos az IPv6 a bűnös. Így kapcsoljuk ki, úgy kapcsoljuk ki, ahelyett, hogy felépítettük volna a stacket a megfelelő komponenseivel, a névfeloldással, az alapértelmezett átjáróval, hogy most hogy és milyen módon kell kezelni, és igazából szerintem a legnagyobb baj az volt, hogy valójában nem volt elérhető az a know-how, hogy is kell az IPv6-tal gondolkozni. Tehát teljesen más kezelni. Ez egy teljesen más ökoszisztéma, másképpen viselkedik a jól megszokott IPv4-hez képest. Elvileg ugye az volt, hogy volt az IPv4, ez elindult valamikor a 60-as, 70-es évek környékén, úgy ahogy, és akkor az ilyen organikusan fejlődött, amikor az emberek találtak benne hibákat, akkor más emberek megjavították, hiányoztak bizonyos funkciók belőle, azokat ők belerakták, és így lett az IPv4 környéki konglomerátum, amivel ugye most is élünk teljes nyugalomba. Ezzel szemben az IPv6, amikor elindult, a 90-es évek elején, akkor nekiálltak és mondták, hogy na jó, akkor mi csinálunk egy olyan dolgot, amiben azok a hibák, meg azok a nehézségek, meg hiányosságok, amik az IPv4-et így körülvették, azok mind úgy benne lesznek. És akkor ahelyett, hogy egy külön protokoll legyen mondjuk arra, hogy dinamikusan osztogassunk IP címeket egy hálózatban a különböző megjelenő eszközöknek, ahelyett ez már az auto addressing funkció, az beleépült az IPv6-ba. Nem kell hozzá külön DHCP szerver, meg nem kell hozzá külön DHCP kliens, hanem az OS IPv6 stackének a része az, hogy stateless address auto configuration-nel az eszközök tudnak címeket kapni. Na. És érdekes, hogy az IPv6 új működéséből származó ötleteket később elkezdték visszalapátolni az IPv4-ben. Ja, természetes. Hát vannak olyan szolgáltatások az IPv4-ben, olyan megoldások, amelyeket, hogyha belegondolunk, az IPv6-ból örököltünk vissza. Hát ilyen például a linklocál címek használata, mert miért ne lehetne egy hostnak IP címe attól független, hogy mondjuk a helyi DHCP szerver nem elérhető, vagy esetleg nem is létezik. A Windowsban már megtapasztalhattuk, hogy a semmire nem jó IP cím, ugye? A semmire nem való IP cím, így van. 169.254.00/16-os tartomány ez az IPv4-ben definiált linklocál, és például az IP-szek megjelenését az IPv4-ben is az IPv6 tervezésének és protokoll működésének köszönhetjük. Ebbe a dologba belekapaszkodva, hogy érdemes azt figyelembe venni, hogy az IPv6 az egy ilyen saját lábon álló protokollá vált. Tehát nem az van, hogy mint az IPv4 esetén, hogy vagy beírom az IP címet, vagy nekem szükségem van egy ARP nevű protokollra, vagy nekem szükségem van egy DHCP nevű protokollra, ami utána vagy IP fölött, vagy IP-től függetlenül megoldja ezeket a dolgokat. És különböző implementációk, különböző gyártók, vagy szépen szoftverfejlesztők által elég sok bosszúságot, meg nehézséget okozott az elmúlt 20-30 évben. Abszolút. És ezért elengedhetetlen az, hogy az IPv6 használatakor nekünk legyen egy IPv6 címünk. Még ahhoz is, tehát ez eleve egy ilyen nem is tudom, a trójai fanyú problémának tűnik, hogy ahhoz, hogy legyen IPv6 címünk, szükségünk van egy IPv6 címre, hiszen a teljes kommunikáció az IPv6 címszerzésben is IPv6 címek fölött történik, linklocál címek fölött történik, meg multicast címek fölött történik. Mielőtt ennyire előre szaladunk a protokoll működésével kapcsolatban, az alapjaitól vegyük át azt, hogy mégis mik az igazi nagy különbségek a V4 és a V6 között. Hát, induljunk el onnan akár, hogy Layer 1. Van egy fizikai összeköttetésünk, ugye az OSI modell Layer 1 és Layer 2-es modelljét már számtalan ábrát mutogattunk, azt az interfészek képében látjuk a mi eszközeinkben, routereinkben, hogy megvalósul a fizikai összeköttetést, azzal kapcsolatos mindenféle paraméterek, mutatók, ugye a Metro Ethernet eszközök ezt még ügyesebben képesek, részletesebben kezelni. Aztán megérkezünk az adatkapcsolati rétegre, ahol... Hát van Ethernet kb. Mostanság. Igen, megérkezünk a MAC címek világába, és ugye ezek a fizikai azonosítók, amiket a gyártók az interfészekbe belepirítanak az üzemben.
Ezekkel már képesek vagyunk valamilyen alapvető konfigurációra, és itt történik az első nagy snitt. Így van. Valahogy ezeket a címeket, mert ugye olyan hálózatunk van, ahol egy adott esetben egy darab ilyen folytonos Layer 2 doménben több eszköz is van, azokat meg kell tudnunk címezni. Erre jók a MAC adresszek, de valahogy ezeket a MAC adresszeket össze kell kötözgetnünk az IPv6-os IP címekkel, IPv6 címekkel. Hát mint ahogy az IPv4-gyel is nyilván össze kell, csak az IPv4-nél eddig ezt úgy szoktuk meg, hogy volt az úgynevezett Address Resolution protokoll és az ahhoz tartozó tábla, ami ezt feloldotta, nyilvántartotta, karbantartotta, ugye ezzel is rengeteg bosszúságunk volt. Így van, lehetett is vele mindenféle vidám játékokat űzni. IPv6 esetén meg ugye ezekre vannak a különböző automatikusan generált link lokál címek, amikor fogja az eszköz a saját maga kis MAC adresszét, fogja az algoritmust, amivel ebből tud generálni magának egy egyedinek tűnő IPv6 címet, és utána azt mondja, hogy innentől kezdve stipi-stopi, ez itt az enyém, és utána a duplicate address detection részszelesztő meg is tudja nézni, hogy ezt az IPv6 címet használja valaki a hálózatban, és ha ez pozitív eredménnyel ér véget, akkor azt mondta, hogy ezen a címen én elérhető vagyok, tehát tudok rajta kommunikálni, ha bárki erre küld, azt meg fogom kapni. Tehát mondhatjuk azt, hogy amíg az IPv4-nél az ARP protokollt tanultuk meg, szoktuk meg évek alatt, most az IPv6-nál majd az úgynevezett Neighbor Discovery protokoll fogalmát kell a fejünkben tartsuk. És igen, az IPv6 esetében egy interfésznek idézőjelben megszületésétől kezdve már lesz IPv6-os címe. Legalább egy, ezt ne felejtsük el, legalább egy. Ezek lesznek a link lokál címek. Igen. Hát azért a Neighbor Discovery protokoll nélkül az IPv6 kb. Nem működik. Tehát azt használjuk mindenre, amit az IPv4-ben mondjuk az alap csinált, és még egy csomó egyéb dologra. Azzal tudjuk kideríteni, hogy kihez hogyan tudunk beszélni, az fogja elvégezni adott esetben azt a képességet is, hogy ha én szeretnék valakivel beszélni a globális IP címen keresztül, az hogyan fog megtörténni, hogyha a lokális link lokál címén keresztül, akkor az hogyan fog megtörténni. Az próbálná felügyelni elvileg a duplikált IP címeknek a detektálását. Ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, ugyanis az IPv4-ben ez nem volt megoldva. Tehát valamelyik OS úgy gondolt, hogy neki fontos, és akkor próbált figyelni rá, az összes többi meg nem foglalkozott. Jött az operátor, és mit csinált? Szegmentált. Ja, szétszedte a hálózatot, megpróbálta megkeresni ugye először vagy a MAC cím ütközést, vagy esetleg azt az IP ütközést, amit már mondjuk egy ARP táblából azért, vagy mondjuk egy switchnek a forwarding táblájából azért ügyesen ki lehetett nyomozni, de hogy ez protokoll szinten nem volt beépítve, ez furcsa. Viszont itt meg van oldva a protokollban. És ez a protokoll egy nagyon fontos másik protokollra épül, amit úgy hívnak, hogy ICMP v6. Ugye az IPv6-tal kapcsolatban az a legjobb vidámság, hogyha az ember bármilyen protokollt ismer a régmúltból, az IPv4-ből, akkor többnyire fog találni egy másik protokollt, ami ugyanígy működik IPv6-on, vagy hasonlóan működik, és csak utána van írva, hogy v6. Tehát az ICMP és az ICMP v6 is egy De ez hasonló. itt nem teljesen igaz, mert ugye az ARP-vel kapcsolatos viselkedésből származó nem lesz ARP-v6, így van. Nem lesz ARP-v6, hanem ezeknek a mechanizmusoknak, vagy ehhez hasonló mechanizmusok valójában az ICMP v6-ba lettek beépítve, és egy kicsit másképp történik az ICMP protokollnak a osztályozása, mondhatjuk így. Abszolút. Eddig megtanultunk bizonyos ICMP típusokat, üzenettípusokat IPv4-nél, ezeket jó, emmel is felejthetjük v6-nál, hiszen a 0-tól 127-ig az ilyen error típusú, vagy valami hibajelzéssel kapcsolatos üzenettípusok jönnek, 128-tól 255-ig pedig az informálisak. Ezek például, amelyeket a Neighbor Discovery a szomszédfelderítéshez, router advertisementhez, router solicitation és egyéb üzenetekhez használnak. Ezek lesznek, amik valójában mozgatórugói a Neighbor Discovery protokollnak. Tehát az ICMP v6 az egy kulcsfontosságú. Bizony. Tehát nem arról van szó, hogy most mindenkinek úgy be kell vágni ezeket az ICMP v6 message type-okat, hogy ha fölébresztik álmából, akkor ezt fel tudja citálni. Azért legalább azt az 5-öt szerint. Ja, jó, hát nem a világ vége nyilván, hanem inkább az üzenet lényege az, hogy az ICMP v6-ot nem véletlenül hívják annak, aminek hívják. Az Internet Control Message Protocol, ez egy fontos dolog. Tehát nem lehet kiszűrni, mert ha kiszűrjük, akkor egy nagyon-nagyon jó funkcióval lőjük magunkat ilyen szofisztikált módon lábon, és nem fog működni. Ráadásul, ami még rosszabb, hogy bizonyos esetekben nem fog működni. Tehát elképzelhetők olyan szituációk, hogy ránézésre úgy néz ki, mintha működne, és utána, amikor egyszer csak elfogynak szépen azok a megbeszélt szomszédságok, kitájmoltolnak a dolgok, és utána már a következő nem tud felépülni. Tehát minden olyan dolog, amit régen megtanulhatunk a különböző tűzfalas népektől,
akik azt mondták, hogy ide be lehet, nem lehet bejönni, az ICMP az meg egyenesen az ördögtől való, azt el kell felejteni, mert IPv6 esetén ICMP nélkül nem lesz semmi. Az első meglepetések, ugye egy gyakori példa volt az, hogy egy input chainnek mondjuk a default policy-át alapvetően dropra vagy rejectre állítottuk, na hát az IPv6-nál azonnal tökönlövés. Így van, abszolút vége. Hiszen a protokollnak alapvető működéséhez szükséges mechanizmusokat is ellehetetlenítjük vele. Nem véletlenül tanítjuk a tanfolyamainkon azt, amit tanítunk, hogy az ICMP protokollt milyen címekről, milyen chaineken, hogyan kötelező beengedni ahhoz, hogy legalább a minimális működési képességet fenntartsuk, és a minimális dolgaink működjenek, meg legyenek. Én azt javaslom mindenkinek, még azoknak is, akik félnek az IPv6-tól, vagy mit tudom, ha más nem, akkor szülői felügyelet mellett indítsák el egy VirtualBox-ban a RouterOS 7-et, engedélyezik az IPv6-ot, és utána menjenek be a tűzfal filter menübe, tehát az IPv6 Firewall filter szekcióba, és nézzék meg, hogy ott mennyire sok szabály van alapesetben. És utána menjenek az IPv4-es részbe, ott meg ahhoz képest mennyire kevés van. Ez nagyon jól tudja reprezentálni, hogy mennyire összetettebb módon vannak itt a dolgok megcsinálva. És hát amit még nagyon-nagyon fontos elmondani, hogy az IPv6 az ott nagyon-nagyon sok cím van. Nekem egy barátom azt mondta, hogy az IPv6-ban annyi cím van, hogy egy 4 fős kőműves brigád egész élete, munkássága alatt elfogyasztott sörnek az összes molekulájának lehetne egyedi IPv6 címe, és még akkor se fogyna el. De valószínűleg ez tényleg így van, mert azt is mondják, hogy több IPv6 cím van, mint molekula, mint atom az univerzumban. Oké, nem tudom megszámolni, de tényleg nagyon-nagyon sok van. Az a 228-on az bődületesen sok. Vicces volt az IANA-nak az ezzel kapcsolatos dokumentációja, mert az első doksikban én valamikor a 2000-es évek elején kapcsolódtam csak az IPv6 világába, és akkor azt mondták, hogy na, az a per 3, amit kijelöltünk, akkor ez a Föld. Igen. Igen, ez is egy fontos dolog, hogy most a globálisan használt IPv6 címek az a per 3. Tehát 2000 per 2000 per 3. Ez gyakorlatilag a default root definíció is egy az egyben. Ami fölötte van, annak egy része ugye ki van használva a különböző célokra, multicastra, linkrokál címekre. Dokumentációra. Így van, az is nagyon jó. Meg egyébként az IPv4 esetén is voltak gyönyörű dokumentációs szubnetek, amiket stikába lehet használni mindenféle érdekes dologra, csak a rútól nem lehet őket az interneten. IPv6 esetén ebbe a per 3-ba klasszul beleférünk. Úgy beleférünk, hogy a Rive az utóbbi időben még olyat is mondott, hogy tulajdonképpen ez a kínlódás ezzel, hogy a lakossági ügyfeleknek per 56-okat adunk, az mennyire bonyolult, mert az ott nem a kettős pontoknak a szélén van, hanem a közepén, és nehéz vele számolni, adjunk nekik is inkább per 48-at. Tehát az őrületesen nagy. Tehát most csak így képekbe helyezzük ezt az egészet. Ugye az egész IPv4-es internet az 32 bit, és annak egy része az, mit tudom, el van használva multicastra, meg reserved address space, meg hasonló, meg benne van még némi privát address space. Ez 32 bit. Amit IPv6-nál kiadunk egy subnetbe, az 64 bit. Ugye azért szoktunk... 64, a stateless auto configuration, mint megoldás, az nem is működik. Nem is működik másképp, így van. De ez fontos. Nem azért csináljuk ezt, mert ez mit tudom én, szeretünk IPv6 címeket elpocsékolni, hanem azért, mert ettől könnyebbé válik a működés, hiszen a 64 bitből a Slack az kivesz 48-at, amit tud használni a MAC addressből, meg utána hozzá ragaszt még mit tudom, FFF-et középre, és akkor jól érezzük magunkat, ez már egy lokális IPv6-os cím. Adott esetben az első per 64, az meg lehet akármi, és mégis mindig ugyanazok vagyunk. És akkor ilyen per 64-ből szokott nekünk a szolgáltatónk, hogyha mondjuk Magyarországon egy egyszerű internet szolgáltatónál vagyunk, és ő szolgáltat IPv6-on, ilyenből kapunk rögtön 8 darabot, mert általában egy per 56-ot szoktak adni. Általában a smucigabbak azok per 60-at adnak, és akkor kész. De még a mobiltelefonunk, tehát amikor a mobiltelefonunkon internetezünk, arra aztán nagyon nehéz azt mondani, hogy azt rajtunk kívül bárki más is használja. Valószínűleg azért, mit tudom én, még a szolgáltatók kicsit morcosak is lennének. Tehát egy darab mobiltelefon, egy darab internetezés, IPv6-os internetezésre mi minden egyes esetben kapunk egy per 64-es címtartományt. Nem aprózzuk el. Van belőle rengeteg. Éppen ezért mondjuk ez egy nagyon fontos élmény, hogy az a rengeteg cím, tehát 264-en címből használunk mi 1, 2, 10, 100-at, adott esetben 256-ot is.
Nem probléma, hiszen elfér benne. Annyira elfér, hogyha nem tudjuk, hogy hol van, nagyon nehéz meg is találni. Tehát ha elkezdenénk mondjuk szkennelni, tehát az lenne a mi tippünk, hogy mint a filmekben futnak a zöld betűk, csukjás emberek gépelnek, és utána szkennelem az IPv6 tartományt, és akkor jó, ez a film ez még tart félmillió évig, és akkor megvan az első per 64. Legalább egy hostot megtalálni egy ekkora, tehát nem lehet csak úgy egyszerűen, hogy na, akkor most egy IP szkennel végigpingetem ezt a tartományt, tehát már a módszerek is változtak, ma már nem csinálunk ilyet. Tehát akár mondjuk egy neighbor felfedezéssel sokkal egyszerűbben megtalálunk egy hostot a hálózaton, mint hogy most egyesével az összes IP címen végig szaladgáljunk. Viszont ahhoz ott kell lenni. Tehát helyileg ott kell lenni. Azonos layer 2-es domainbe kell legyünk azzal az eszközzel, akit meg akarunk szólítani. Ugye ez nagyon fontos érdekesség az IPv6 működésben, hogy az IPv6 úgy alapvetően nagyon globális. Tehát amikor az embernek van egy IPv6 címe, és az úgynevezett GUA cím, tehát a Global Unique Address, az része az internetnek, nincs mese. Tehát onnantól kezdve ez elérhető. Itt jönnek az első meglepetések. Tehát ha valaki mondjuk a szolgáltatójától kapott a routerére egy prefix delegációt, ami tételezzük fel, hogy tényleg tartalmaz annyi alhálózatot, amit én utána tovább tudok routolni a belső hálózatom felé, szépen felcímzem, esetleg valamilyen a stateless auto configuration-nel a belső, vagy a router advertisement-tel a belső hostok értesülnek erről, és szépen felveszik a saját kis címeiket. Jön a nagy meglepetés, hogy igen, ezekkel a címekkel adott esetben egy támadó vagy rossz akaró egészen a KH-ig el tud menni pillanatok alatt. Ezért volt nagyon-nagyon veszélyes a legelején, amikor a router-OS-ban az IPv6-os nem voltak alapszabályok nem voltak. Hát. Nyilván az alapértelmezett szabályokat, ha ott hagyjuk, azzal nem lehet baj, mert az legalább mindig azt a logikát követi, hogy valószínűleg a routernek van egy ilyen biztonságosabbik vége, ami felénk néz, és akkor oda nem lehetne a kevésbé biztonságos végéről bejönni, tehát ez így teljesen jó, viszont ha egyszer kimentünk, akkor meg már szépen lehet járkálni arról az IP címről. Bár ma már azt a világot éljük, hogy ma már a routernek nincsen biztonságosnak. Nyilván a hálózat az nem egy biztonságos hely. Ez a Zero Trust elv, ami az utóbbi időben felborzolja a rendszergazdák kedélyét és életét. Tulajdonképpen hogy azt mondja, hogy már belülről sem feltétlen bízunk meg a hostokban, hiszen lehet rajtuk valamilyen rossz indulatú kártevő vírus, kémprogram, bármi, ami. És utána jó felől meg szépen ki tud menni. A jó felől korlátozás nélkül áraszthatja el csomagokkal a hálózatot, és ráadásul sajnos ebben az IPv6 egy elég jó társ is lehet. Nehéz is megtalálni őket. Hiszen ott van a temporary addressek. Ha már megérkeztünk a Global Unique addressek kategóriába, akkor vannak az úgynevezett temporary addressek, amikből kedvére vehetnek fel a hostok, tulajdonképpen korlátozás és mindenféle limitáció nélkül címeket. Bizony. És ez része is a rendszernek olyan szinten, hogy a hostok azok cserélgetik a saját maguk IP címét. Tehát mindennel ezzel is valahogy az a helyzet, hogy az egyik oldalról ez nagyon jó a privacy szempontjából, hiszen nagyon azért nehéz majd követni engem, de hát annak a sok jó dolognak van egy ilyen rosszabbik vetülete, hogy aztán klasszul ebbe el lehet így bujkálni. Emlékeztek? A wireless esetén jelent meg először ez a jelenség, amikor a Wi-Fi interfészek a MAC címeiket egyszer csak elkezdték lecserélgetni, és mindenféle randomizált MAC címeket alkalmazni, pont azért, hogy esetleg egy hotspot hálózaton kevésbé legyünk követhetőek, és kevésbé tudjanak a mi MAC címünk alapján esetleg eszköztípus gyártót kikövetkeztetni, vagy valamilyen módon. Hát vagy a mozgást követni az embernek. Például most ne arra gondoljunk, hogy mondjuk van egy nagy bevásárlóközpont, és a bevásárlóközpontban, mit tudom én, a közért ott az ember tolja a kocsiját, és akkor ott, úristen, ez az ember az most átment a tejpulttól a húspultig, szörnyű, mi van most, hanem egy globális, egy ilyen városméretű, mondjuk okos városméretű hotspot hálózatban már igenis van jelentőség annak, hogy valakit azt tudjuk mondani, hogy itt volt, aztán most meg itt van, aztán most meg amott van. És ugye ráadásul ezek a régi azonosítóinkvel a gyártó által meghatározott, hogy fizikailag beégetett címekről beszélünk, meg címekről, ezek mindig ugyanolyanok voltak, mindig egyformák, és hogyha egyszer egy készüléket birtokoltunk, amit valószínűleg nem napokig, hónapokig, hanem adott esetben akár évekig, akkor már bizony a viselkedésünket, a lokációnk volt tulajdonképpen ennek az ára. Ezzel fizettünk, hogy elárultuk azt, hogy merre járunk, hol jelenünk meg szívesen, milyen eszköztípust használunk, hogy mondjuk éppen androidos készülékünk van, amit a Huawei gyártotta, vagy a Samsung, bár nem szeretünk márkanevekről beszélni. Ez egy probléma. Így van. És azt, amikor az IPv6 ugye megjelent a Slack-kel, és a Slack-nek a különböző az első implementációval, amikor automatikusan képezzük a MAC addressből az IPv6 címét a készüléknek, akkor bizony ez nagyon-nagyon hamar fölismerült, mint egy ilyen személyiségi, jogi
probléma, hiszen igazából mindegy, hogy hol megyünk az IPv6-os hálózaton, az alapértelmesetben Slack-kel működő készülékünkkel, mert az utolsó 64 bitben mindig benne lesz a megcímünk, vagy a megcímünkre jellemző valamiféle számsorozat, amivel utána klasszul lehet követni, és nem is kell semmit csinálni, mert az egyik esetben ugye a IPv4 esetén azt kellett mondani, hogy jó, oké, ismernünk kell a link layer címeket, de hát azokat nem látjuk, hiszen amikor IPv4-en kommunikálunk, csak mindenféle ilyen 32 bites ilyen-olyan címek között mennek a dolgok, és nem fogjuk látni, hogy mi a mögöttes információ a kettes rétegben. A Slack alapértelmezett működésével meg ez egyből kilátszott, tehát ide jött be a Privacy Extension, ide jöttek be azok a módszerek, amivel ezeket az alsó 64 bitet más nem determinisztikus módon, de kell ilyen obfuszkáljuk, hogy a harmadik szemlélő, aki esetleg látja ezt a címet, ne tudjon bennünket követni, hogy merre jártunk. És ez ráadásul IP címtartományonként sem változik. Tehát hiába cseréljük le az egyik globális címtartományunkat a másikra, és vándorolunk a világ egyik végéből a másikba, az a megcímünkre jellemző azonosító, az mindig kísér minket végig. Ugye ez már elég régóta, hál' Istennek, implementálva az összes modern készülékben, meg az összes modern operációs rendszerben. Ezért azt hozzá kell tenni, hogy itt az IPv6D, ami nem emlékszem, 2010 11-10 körülnyékén volt, azt hiszem, az adta meg igazán a nagy lökést annak, hogy ez a tyúk és tojás problémája ez végképp megdőljön. Mert ugye régen az volt, hogy hát a szolgáltatók azok nem szerettek volna fejükre állítani a saját hálózatukat, csak azért, hogy legyen benne IPv6 támogatás, hiszen úgy sincs IPv6-os tartalom, tehát ki a fenének kell ez az egész. De nagyon gyorsan lett. Gondoljunk bele, hogy a nagy tartalomgyártók, Facebook, Google, Microsoft és a különböző ilyen social media vagy ahhoz kapcsolódó rendszerüzemeltetők nagyon hamar szenvedtek ugyanettől a problémától, hogy a belső hálózataik, a cloudjaik működésében privát címeket kelljen használni. A cím elfogyás problémája az nagyon régóta kísér minket. Így van. És talán ők voltak a legelsők, akik ezeket meglépték. Tehát emlékszem, hogy Mondom, ez az IPv6-DN történt, amikor azt mondták, hogy már pedig innentől kezdve lesz content, és ezt a kifogást legyen szíves mindenki húzni a listára, hogy azért nincsen IPv6, mert nincsen content, tessék, itt van. Ma azt hiszem, hogy egy dual stack hoston már szignifikáns forgalom folyik IPv6-on. Abszolút. Sőt, láttam már olyan esetet, ahol már elenyésző forgalom folyik IPv4-en, és IPv6-on jelenik meg az általánosan fogyasztott tartalomnak a nagy része. Hát ez ugye a Happy Eyeball nevű algoritmusnak köszönhető, amikor az operációs rendszerünk, vagy az operációs rendszerünkön futó alkalmazás szemrevételezi, hogy egy tartalmat el tud-e érni egy másik address family-ben, tehát adott esetben IPv6-on, és hogyha azt tapasztalja, egy nagyon gyors mérés segítségével. És 2010 óta van az, hogy az operációs rendszerekben az előnyben részesített protokollá vált a Így van. Hát most azt tapasztaljátok, hogy például egy Linuxon, ha mondjuk egy egyszerű rendszerfrissítést akartok végezni APT-vel, vagy akármilyen csomagkezelő rendszerrel, akkor alapvetően mindig a V6-os című csomagrepozitorikhoz próbál fordulni, és azokkal próbál beszélgetni. És ugye innen jönnek azok a beidegződések, hogy akkor tiltsuk le az IPv6-ot, nyírjuk ki, csak bosszúságot okoz, stb. Azt hiszem, hogy ma már itt van a szolgáltatók nagy része dual stack viselkedéssel. Muszáj. Olyannyira, hogy vannak olyan szolgáltatók már, akik azt is mérlegelik, hogy esetleg IPv6 only hálózaton nyújtsanak szolgáltatást. Főként azért, mert egy átlag ember otthoni szörfözéséhez, meg videónézéséhez, meg hálózaton keresztüli barátkozásához, vagy csajozásához tökéletesen elegendő az IPv6, hiszen az összes ilyen komoly social media platform az IPv6-on elérhető, az összes streaming platform elérhető IPv6-on. Minden ott van a kezünkben, és tényleg az ember meglepődne, hogyha egy ilyen kontrollált környezetben, mondjuk mint a mobiltelefonja, megnézni, hogy hogyan történnek a dolgok, milyen address family fölött történik a kommunikáció IPv4 vagy IPv6-on, nagyon komoly része van már a dolgoknak. Csak ha más nem, azt mindig szeretem elmondani, hogy azt hiszem iOS 11, vagy nem, iOS 9 volt az, amikor iOS 9 azt mondták, hogy innentől kezdve az App Store-ba már csak olyan alkalmazások mehetnek, amik képesek IPv6 only hálózaton is működni. Sőt, beszéljünk például arról, hogy vannak olyan hálózati technológiák, amik kifejezetten a menedzsmentre, a menedzsment hálózat felépítésre is már IPv6-ot használnak. Ugye múltkorában a VoLTE-ről vagy a Voice over New Radio technológiáról beszéltünk, ami a mobil hálózatok alapvető hangátviteli megoldása, hogy ott is már IPv6-on történik a hangátvitel, a menedzsment, tehát látszik, hogy a világ erre megy. Vagy például a Terragráf rendszere is. Az is alapvetően IPv6-osak, és
Hát ahhoz, hogy a régi, jól megszokott öreg IPv4-es hálózatból is hozzáférjünk, ott bizony rendesen Kellenek trükkök. csinálni kell. Így van. De ezzel nincsen semmi baj. Tehát az a könnyedség, amit az IPv6 behozott az életünkbe, hogy egyszerűen csak odadobunk valamit a hálózat közelébe, és az ottan felismeri a hálózatot maga körül, képessé válik arra, hogy kommunikáljon, és részévé válik az egész dolognak, annélkül, hogy emiatt valakit oda kéne hívni, vagy megfizetni, hogy ezt tegye meg helyettünk, az egy mindenképpen könnyed dolog. Az összes okos otthon technológia erre nagyon nagyban támaszkodik, hiszen ott van, ráadásul a link lokál, mint olyan, ahogy a neve is mondja, a link lokál, tehát csak abban a Layer 2 subnetben van, az egyfajta biztonságot is tud nekünk adni, mert ez egyszer nem tud kimenni. Hát olyan címeket használunk automatikusan, amik egyébként nem rootolhatók az interneten, tehát effektíve nem is nagyon lehet őket megtámadni direktben kívülről. Ennek ellenére azt látom, hogy még a smart home érában mindig nagyon sok eszköz van, ami IPv4 only. Lehet ennek az oka mondjuk az, hogy a hardware, így van. Tehát például, hogyha visszanézünk, akkor az ESP8266-on használt leginkább használt stackek azok IPv4-esek, és nagyon sok dolog visszavezethető arra, hogy okos otthon eszköz megnézzük, és akkor az alapértelmezett IP cím a 192.168.4.0/24-ből származik, akkor az gyanús, hogy ez valami ESP alapú megoldás. Akkor csak így, hogy földobjak egy ilyen jó kis challenging témát, ugye mindenki emlékszik arra, milyen volt az, amikor otthon volt neki, és volt neki egy internet kapcsolat, és teljesen jó volt, azon ő internetezett, amikor működött, amikor nem működött, akkor följött az ügyfélszolgáltatót, hogy csinálják meg. Aztán Vagy Evolution Level 2, amikor volt tartalékvonalam otthon egy másik szolgáltatótól, ami adott esetben mondjuk akkor is működött, ha az elsődleges vonalam nem, és megjött az a remek világ, amikor azt mondtuk, hogy oké, van tartalékvonalunk és egy failover megoldással, most bármilyen technológia is legyen, az legyen script, vagy valamilyen operációs rendszer által támogatott automatizmus. Multi-homing. Például. Át tudtunk csavarodni a másik szolgáltató hálózatára. Na hát IPv6 esetén ez körülményesebb. Nagyon, nagyon körülményes. Főleg ugye a routeros 6 esetén elképzelhetetlen volt. A routeros 7 esetén az már vannak rá mindenféle megoldások. Hát így arról van szó, hogy az IPv4-es langyos vízben azt tudtuk csinálni, nekünk volt egy, hogy is mondták, belső hálózati IP cím, ez volt a kedvenc. Tehát valamilyen címtartomány, az RF18-ból így van, amit nem routolhatunk az interneten, semmi sem más, abból, és jó eséllyel ezért nincs is belőle nagyon konfliktus. És azt ránatoltuk, patoltuk, bármit csináltunk egy publikus IP címre, amit a szolgáltatótól kaptunk. Így van, és akkor amikor erre mentünk, így látszottunk, amikor arra mentünk, úgy látszottunk. Ez sem volt fenékig tejfel, de még úgy, ahogy kezelhető volt. Hát azért volt leginkább kezelhető, mert az összes dolog, ami a routerünk mögött volt a felénkeső részen, az ott ilyen kvázi statikus módon lehetett. Lehetett nekem saját adress kiosztó stratégiám, elnevezhettem, hogy ennek ez a címe, annak az a címe, vagy ezek meg DHCP-vel osztogatják a címeket, és örültünk. Na, IPv6 esetén ez kicsit más. IPv6, és mi volt az első mondás? A NAT az ördögtől való, úgyhogy IPv6-ban ne is számítsunk arra, hogy valaha natolási képességek megjelennek. Kicsit a NAT az tényleg az ördögtől való, de most szükségünk lesz rá. Ami nagyon-nagyon-nagyon más volt ebben az egyikben, hogy az egyik esetben, ugye a IPv4 esetén, és mondhatjuk azt, hogy ezt a címet, ami otthon van, azt a szolgáltató adja, hiszen bele van írva a routerbe. 192.168.00/24, tessék, az a tiétek. Na igen, de ezt én átírhatom, és a szolgáltató észre se veszi, hanem minden működik tovább. IPv6 esetén viszont a szolgáltató mondja a prefix delegationnel az átlag lakossági ügyfélnek, mondjuk nekem, hogy itt ez a per 50, csinálj vele, amit akarsz. És utána ezt routolom, ha bármilyen más, azt sajnos eldobom, ezzel nem tudok segíteni. Na de hogyha két szolgáltató van... Két szolgáltató két különböző prefix delegációval kínál meg minket a két oldalról. Hát kavarodás. Bizony. Akkor hát ha más nem, azt vegyük észre, hogy ha a szolgáltatók általában azt a forgalmat szeretik routolni, ami hozzájuk tartozik. Tehát olyat nem tudunk csinálni, hogy az A szolgáltató IP címével a B szolgáltató hálózatán... Egreszbe, ha megjelenik ott egy olyan csomag, ami nem az ő címtartományukhoz tartozik, akkor az nagyon hamar ott lent végzi. Tehát megpróbáljuk, hatása nem nagyon lesz a dolognak. Ez alapvető biztonsági megoldás, hogy ilyen ne történhessen meg. Saját hálózatomból idegen címtartomány ne tudjon kilépni. Azt hiszem, ez ma már egy elvárható alapvető. Hát abszolút, ez alapvető biztonsági dolog. Minden szolgáltató RPF-et használ, csak olyan címeket fogad el az ügyféltől, amit arrafele is routol. Úgyhogy ez alapvetően kizárja a működést. Tehát mit kellene tennünk, hogyha olyan failover esemény következik be, akkor ugye azt várhatnánk a rendszerünktől, hogy gyömöszölje végig és tuszkolja le a klienseinken, a nyomtatóinkon, a routereinken, a kameránkon, a smart home eszközünkön azt az új kapott
backup szolgáltatótól származó prefixet. Aztán meg, hogyha visszajön, akkor meg megint vissza. Akkor meg megint gyömöszölje vissza. Kicsit itt érezzük, hogy ennek ez kicsi a valószínűsége, hogy ez hiba nélkül végig tud futni egy nagyobb kiterjedésű hálózaton, mondjuk még egy otthonin talán, de... Ja, de még ott is. Hát, ha egy subnetről beszélünk, akkor még csak, akkor meg lehet esetleg oldani mindenféle vicces, ilyen nulla élettartamú router advertisementekkel, amivel egyébként a szolgáltatónak egyébként le kell tudni kezelni ezt a dolgot, ha véletlenül csak nála változna meg ez az IPv6 címtartomány, hiszen a hostjainak azért hosszú memóriája van. Tehát ha bárki beszáll valamilyen tisztességesebb operációs rendszert futtató eszközre, ott megkérdezi, hogy milyen IP címei vannak, és akkor fogja látni, hogy ott úristen mennyi IPv6 cím van. Egy is sok, nem, azok a rengeteg, ami ott felgyűlemlik egy session során, ez meg borzasztó. Vannak olyan megoldások, ahol ugye minden egyes TLS kapcsolathoz új temporary address-t delegál magának a gép. Linuxon ez pontosan így működik, gondoltam említés szinten az érdemes erről beszélni, hogy minden egyes SSL TLS kapcsolatnál új temporary address. Míg mondjuk Windowsnál és macOS-nél most azt hiszem, hogy az a jellemző, hogy 24 óránként cserélgetik a temporary addressüket. Szóval mivel nincs igazi limitáció a szabványban, nincs kikötés arra, hogy hogyan kell a temporary addressekkel bánni, ezért tulajdonképpen bármit megtehetünk. Szabad értelmezése van neki, mert valójában ideiglenes mind a kettő esetben. Aztán a tapintása mégis kicsit más tud lenni. Különösen, hogyha valamilyen nagyon szigorú address managementet szeretnénk elvégezni itt a hálózatunkban, az kb. Azt azt nyugodtan is felejthetjük. Tehát egy jó ötlet volt, de azt így nem, az nem nagyon komolyan. És akkor hogy tartalékolunk IPv6 esetén? Hogy oldjuk fel mégis ezt a problémát? Hát használhatunk ULA-t. Például. Unique Local Address, ami gyakorlatilag a RFC 1918. Hogyha azt mondjuk, hogy lokál address. Tehát az azt jelenti, hogy nyilván internet fölött ezek nem lesznek publikusan rútolhatók. Tulajdonképpen ez az a címtartomány, definíció vagy elnevezés blokk, ami az RFC 1918-nak a megfelelője IPv6 esetén. Ezt a saját bonyolult belső hálózatunkon használhatjuk, rútolhatjuk, azt teszünk vele, amit akarunk. Aztán megfogjuk, és amikor kilépne belőle a csomag, akkor netmapeljük valami tisztességes IP-t. Így van. Tehát valójában itt jön először elő a natolás szükségessége, vagy igény arra, hogy egy másik globál IPv6 address mögé mondjuk egy ULA típusú címet elrejtsünk. Hát a másik lehetőség persze, hogyha van saját dedikált, legalább per 48-as interneten hirdethető IPv6 blokkunk, ez sem az ördögtől való, ilyet lehet ám szerezni, tehát még ráadásul nem is pénzbe kerül, nem feltétlenül kerül pénzbe. Igazából nem a címért fizetünk, hanem csak az adminisztrációért. Hogy is hívtuk ezt a Lear Support Agreement-ért valójában. Igen. Azt hiszem, így nevezi jelenleg a RIPE ezeket a megegyezéseket, amivel mondjuk én igényelhetek közvetlen a RIPE-tól egy ilyen tartományt, de kell keresnem egy sponsoring Leart, aki ezt nekem karban tartja, adminisztrálja, létrehozza szükséges objektumokat, mint például az outnomot, AS-szetet és így tovább, vagy AS számot. Viszont az előnye ennek az IPv4-del szemben, hogy itt a végén tényleg kapunk IP címet. IPv4-nél ezt a dolgot szerintem már nyugodtan lehet felejteni. Sőt, hát most már gyakorlatilag bármilyen formában el lehet felejteni, hiszen minden nyilvántartó kifogyott a blokkjaiból. Azt hiszem, hogy most már csak a kereskedelem működik az viszont hordozás. A leveles ládám tele van minden héten levelekkel azzal kapcsolatban, hogy valaki IPv4 címeket akar átbrokerezni. De ez is meg fog szűnni nem sokára. Remélhetőleg. Tehát ez a két lehetőségünk van, vagy igényelünk saját magunknak IPv6 címtartományt, ez az első lépés, utána megpróbáljuk megbeszélni a szolgáltatónkkal, hogy ezt az IPv6 címtartományt mi szeretnénk használni a hálózatukon, ez már egy kicsit fogósabb dolog. A másik lehetőség pedig az, hogy akkor nekiállunk és mondjuk egy üzleti előfizetésnél nem hiszem, hogy a szolgáltatók elég rugalmasan kezelik az ügyfeleiket, de egy otthoni szolgáltatásnál biztos, hogy el lehet felejteni. Vagy jön megint a régi iskola, a tunnelezés. Így van. A tunnelezés, ami azért valljuk be, már ugye a tranzíció része, tehát régen hogy varázsoltunk az IPv4 only hálózatunkba IPv6-ot, hogy el tudjunk kezdeni játszani, kipróbáljuk a protokoll viselkedését, az azzal kapcsolatos szolgáltatások konfigurációját, most gondolok itt akár DNS-re, vagy BGP-re, OSPF-re. Szigetelni kellett. Csináltunk szigeteket, a szigeteket összekötöttük összeköttetésekkel. És mindenféle alagutakkal is abban bujkáltunk, és fragmentálódtunk, és szenvedtünk mindenféle járulékos betegségétől ennek.
Nos hát az ugye most is adott. A tranzíció, mint olyan, azzal, hogy van dual stack képes hálózatunk, azzal még nem fejeződött be. Tehát valahol a végén azt várjuk, hogy egyszer majd ez az IPv4 ez elfárad, elszárad, megszűnik létezni. Hogy lesz majd egy deadline, amikor egyszer csak azt mondják, hogy na srácok, most fogjuk lekapcsolni a nagy IPv4-es világhálózatot, de valószínűleg ilyen sosem lesz. Ahogy most ez tart, szerintem ezt az öregek otthonából fogjuk majd esetleg nézni, hogy erről vitáznak az Európai Unióban, hogy van-e még szükség IPv4-es címekre. Hallottam egyik tanfolyamunkon egy jó beszólást ezzel kapcsolatosan, hogy valószínű az IPv6 valójában egy verseny arra, hogy ki tudja legkésőbb bevezetni. Hiszen évek óta ettől szenvedünk, valljuk be, hogy próbálunk előrébb lépni, de valamilyen technológia, vagy valamilyen eszközök mindig visszarántanak minket az IPv4 sülyeztőjébe. De azért globálisan összességében mindig egyre előrébb jutunk, azt hiszem. Igen, hát úgy gondolom én is, hogy a kiút az lesz, hogy egyszer csak majd a régebbi generációs eszközeink azok elfáradnak, és nem lesz több, mert tönkre megy benne az akkumulátor, nem lesz hozzá operációs rendszer, vagy támogatás, vagy egyik se, és akkor vagy nem fogják használni. Valamilyen mély sebezhetőséget, ugye erre is volt már példa, bizonyos processzorokat már azért nem használunk szívesen hosting környezetekben, mert alapvetően utasításkészlet szinten sebezhetőek. Úgyhogy ha megszűnik ez most a fordított tyúk és csirke probléma, hogy majd úgy fogunk kihalni, hogyha már nem lesz se tyúk, se csirke. Tehát ha megszűnik az IPv4 a felhasználói oldalon az igény, az összes, mit tudom én, távol-keleti website-ról rendelhető elektromos challenge-ücske, ami csak IPv4-en tudod beszélni, az már kimerül, és nem fog többet challenge-izni, akkor beszélhetünk arról, hogy akkor ez tényleg megszűnik az IPv6. De addig rengeteg idő van, és most a fő fókusz azon szokott lenni a szolgáltatói környezetben, hogy jó, itt az IPv6-os hálózat, tök jó lenne már elfelejteni az IPv4-es címet, de hogy tudok én mégis a lakossági ügyfeleimnek IPv4-es címet adni, mert ha én azt mondom nekik, hogy nektek nem lesz többet IPv4-es címetek, akkor lehet, hogy nem tudják, hogy mi az IPv4 és az IPv6 között a különbség, de hogy szolgáltatót váltanak, az tuti biztos. És hát ettől mindegyik szolgáltató fél. Úgyhogy vannak mindenféle vicces módszerek arra, hogy hogyan tudunk most már fordítottan alagutazni, meg szigetelni, meg address family-t váltani, tehát a nagy IPv6-os egybefüggő óceánban hogyan tudunk IPv4-es szigetek között kommunikálni. Meg hát azért azt figyelembe vehetjük, hogy amikor elindul egy-egy ilyen szolgáltatás, hál' Istennek elvileg most már IPv6, ha valaki egy kicsit úgy belegondol ennek az egész dolognak a horizontjába, akkor már úgy indítja el a szolgáltatását, hogy IPv6-on is, meg IPv4-es szinten is elérhető. De még mindig ott tartunk, hogy én például tavaly évvégén, igaz, ennek már 8 hónapja, szörnyű, rengeteg idő telt el. Tavaly évvégén próbáltam IPv6-os címmel VPS-t Magyarországon szerezni, és nagyon sok helyen azt mondták, hogy ilyen itt nincsen. Tehát sajnos ez azért... Csak pedig pont abban a környezetben azt hiszem elég jól és egyszerűen. Minden megoldható lenne. Leginkább talán abban látom a problémát, hogy maguk a hosting szolgáltatók, a colocation szolgáltatók sok esetben nem biztosítanak IPv6 címet. Tehát ha most én elmegyek egy budapesti colocation helyre, felsorolhatnánk néhány céget, sajnos még mindig az a helyzet, hogy publikus IPv4 címmel kínálnak meg alapvetően. És rákérdezek az IPv6-ra, akkor már nem tudjuk majd, biztos az is egyszer lesz. Pedig már ott tartunk, hogy ma illene már dual stack szolgáltatást üzemeltetni. Sőt, még csak ez. Az is illene mellé, hogy ha szükségem van rá, akkor adott esetben nekem egy ilyen kis zárt IPv6-os gombócom is lehessen ott a hosting szolgáltatónál, ami adott esetben több VPS tartalmaz, és nem nekem kell összedrótoznom az egészet OS-en belül, hanem szolgáltatásként tudom igénybe venni ezt a dolgot. Na de hogy ne csak mindig a lexikális tudás maradjon, következő részben szeretnénk megmutatni azt is, hogy kell ezt mondjuk egy 6-os vagy egy 7-es router-OS esetén elővarázsolni az operációs rendszerből. Végig fogunk menni legalább a router-OS-nek a tűzfal, alapértelmezett tűzfal szavain, és elmondjuk, hogy miért kell éppen ott hagynunk, mind a 6-os, mind a 7-es esetén is, és hát össze fogjuk azért hasonlítani a két router-OS-t is mindenképpen azzal kapcsolatban, hogy hol mit tudunk elvárni, és ezzel valamilyen formában próbálnánk terelni az embereket arra, hogy használjátok a router-OS 7-et, mert és nagyon sok. Hamarosan el kell jöjjön az idő, hogy mindenki, aki most még a 6-oshoz valamilyen módon hozzáláncolta magát, az erőt vegyen magán és átkonvertálja a konfigurációit, hiszen a 7-esben fényévekkel előrébb tart a protokoll implementációja. Nagyon máshogy vannak a dolgok, a hibák ott vannak megjavítva, és hogyha semmi mással nem foglalkozunk, akkor azt látjuk, az egyik esetben van egy szám, az a 6.49.6, és az a utóbbi időben az nem nőtt.
Ami azt jelenti, hogy abban nem jelentek meg frissítések, sem biztonsági frissítések, sem feature-ök nem jelentek meg, és minden fejlesztés gyakorlatilag a RouterOS 7-re fókuszál. Tehát bátran. Hamarosan visszatérünk. A következő epizód már a RouterOS 6 és 7 IPv6 hands-on labjáról fog szólni. Sziasztok! Sziasztok! Az IPv6-tól nem kell félni.